A Magyar Kanizsai Cinema filmműhely a Vajdasági Magyar Mozgókép napja alkalmából október 9-e és 13-a között az idén is megszervezte a Vajdasági Magyar Filmek Fesztiválját. A filmes rendezvénysorozatot 7 magyar laktavárosba vetítették le a nézőknek, Adán, Magyar Kanizsán, Topolyán, Szabadkán, Újvidéken, Zentán és Zomborban. Idén 18. alkalommal rendezzük meg a Vajdasági Magyar Mozgókép napját, amelyet abból az alkalomból szoktunk október 13-a körüli időpontban megrendezni, hogy 1911-ben Lifka Sándor ezen a dátumon nyitotta meg Szabadkán az első moziát. Ezt az eseményt a Vajdasági Magyar Filmek Fesztiváljának neveztük el, amikor is mindig bemutatjuk az előző évben készült új vajdasági magyar filmeket. Az idén 5 dokumentumfilmet, 2 portréfilmet és 1 kisjátékfilmet láthat a vajdasági közönség, mégpedig 7 városban, ugyanis az idei évtől Ada is bekapcsolódott a városok közé, akik bemutatják ezeket az új magyar filmeket. Az idei évben Siflis Zoltán, Balázs Béla díjas filmrendező írta a megnyitó szöveget, amelyet minden városban a filmvetítések előtt felolvasunk, mégpedig arról, hogy mit jelent számára a filmezés, illetve a dokumentumfilm készítés. Ő már 50 éve készít dokumentumfilmeket, és ebből az alkalomból írta meg ezt az írását. Nagyon fontosnak tartom kiemelni, hogy a dokumentumfilmek mellett játékfilmeket is készítenek a vajdasági magyar filmrendezők, mégpedig Bicskei Zoltán és Tolnai Szabolcs is készített az idei évben nagy játékfilmet, amelyet, hogyha szerencsénk lesz, akkor a jövő évben már láthatunk. Az idei évben az én filmem is bemutatásra kerül, amelyet Maurer Oszkár borászról készítettem. Ez egy portréfilm, amelyben bemutatom a borásznak az életét, illetve a borhoz kötődő kapcsolatát és az emberekhez kötődő kapcsolatát.